És ilyen hobby vonja oda ezt? Aha. Megy, megy! Hova? Ilyen oda. Abba gól! Így. Épp volt! Bazd meg az Olivért, a faszomat már. Majd amíg nem középpályát, nem csatár, bazd meg. Szép! Jó! Szép! Az érkező! Ennyi Mózik! Lépj oda! Valaki lépjen már ki rá! A Real Dávid fusson már, bazd meg 100 métert! Segítsd ott, Toka! Utána rúg, szóljon neki legalább, ne rúgjon utána! Figyelj, idő van, együljön! Onnan tedd be, ott van be. Gyere, Kuba, gyere! Add már be, Zsuzsi! Nem bírom el. De ez minek kellett, bazd meg? Te ne vezess, menjél vele! Bazd meg! Bazd meg. Szép volt! Már nem az első a mai nap. Nem, ez a második. Meg kell vágni, gyere! Ott az Oliver, indulj be! Ennyi Oliver! Nem Eléred! Menjél, tiéd! Spori! Hát mi van? Mi van, nem lát? Hát aláugrott! Gyerünk, Zsuzsi! Úgyis jó. Gól! Nem pacsácok! Jaj, lőni! Az igen. Ugorj elé már! Befújja a bazd meg. Egyetlen boka volt. Spori! Hát ezt eltalálta. Gyerünk, Buri! Bazd meg! Bravo! Javítottál, Buri! Sokkal szarabb helyen nem lehet rúgni egy 11-est, bazd meg. El kell volna esned, bazd meg. Adva ott van üresen középen! Igen! Igen! Nagyon eltalálta, hallod? Tiéd, Amit, tiéd! Miért a labdát nézzük? Ketten vagytok, csináld meg! Csináld meg! Nem baj! Akarsz egy lapot te is? Milyen fasz foglalkozol a köcsögnézővel? Jó fej vagy! Dehogy lesz! Bravo! Laci, tiéd? Még a miénk?
Üresen vagy, Ami? Nem baj! Még pirosat kapott ő is. Azt hiszem, hogy csak sárgát. Nem, az piros. Ott jön. Aha. Jó rátetted. Rá a kocsi tetejére, itt a vége.